Sok szeretettel üdvözöljük a kedves zsűritagokat a II. Rákóczi Ferenc fővárosi gyakorlók közgazdasági szakközépiskola 11. D-osztályának bemutatkozó filmjében. A következő pár percben egy rövid kisfilmet láthatunk, amelyben találkozunk osztálytársainkkal, akik elmondják véleményüket az óráról és a tanárnőről. Lássuk át az első kisfilmet. Szia, Dél, szeretném megkérdezni, hogy mi a véleményed a tanárnőről és a személyiségéről. A tanárnő rendkívül szimpatikus számomra, örülök, hogy ő lehet a tanárom. Az órákon mindig felkészülten jön, az órai vázatot mindig rendesen editálja nekünk, és örülök, hogy ő lehet az én tanárom. Köszönjük az interjút! Szia! Szia! Na, szeretném tőled megkérdezni most, hogy miért jöttél te ebbe az iskolába? Mi az, ami megfogod meg? Amikor először voltam nyílt napon itt a Rákócziba, Schiffer tanárnő órájára jöttem először, és nagyon megtetszett az órája, a tanmenet, minden, ahogy tanít. Szóval megfogod benne egy olyan gondolat, amit nem igazán bírsz szavakkal elmondani, de mégis nagyon megtetszett az órája, mert színesítette a tanórát, és érdekességek voltak benne? Igen. Rendben, nagyon szépen köszönöm. Szia, Dóri, mi a véleményed a tanórákról? A tanárnő mindig pontosan érkezik az órákra, ha változatokat felírja a táblára, nem csak diktálja, és rengeteg érdekességgel fűszerezi az órát, és így könnyebben megidézi tőle a dolgot. Köszönöm. Szia, Dina! Milyen embernek látod a tanárnőt? Szerintem a tanárnő nagyon vidám és kedves tanárnő, szeret órájára mindig bejárni. Nagyon jól tanít, és magát, tehát személyesen 4 szám közti szeretek vele együtt beszélgetni, mert megértő és nagyon sokat segít nekem. Rendben, köszönöm szépen. Szia, Noémi! Szia! Én azt szeretném tőled megkérdezni, hogy mi a véleményed arról, hogy a Schiffer tanárnőt össze kéne hasonlítani az iskolában található övi magyar tanárral. Mondjuk egy 5 pontos skálán hány pontot adnál neki? Én egy 5 pontos skálán 4-est adnék, azért, mert a dolgozatai miatt persze egy tanárnak szigorúnak kell lennie, mint a legtöbb tanárnak, mert ez a természetes, mert különben lazsálnánk az egész órán, nem tanul meg semmit, nem érnénk el semmit se az életben, és ez elég normális. Rendben, köszönöm szépen. Jó napot kívánok, tanárnő! Én azt szeretném megkérdezni öntől, hogy mi a vélemény a Schiffer tanárnőről, mint ember és mint kolléga. Hát egy kicsit váratlanul ér engem ez a kérdés, de megpróbálom röviden összefoglalni, és egy kedves emlékemmel kezdeném, ami egy karácsonyi ajándékozás alkalmával történt meg. Kaptam tőle egy olyan szívemig és lelkemig hatoló mondatot, ami arról győzött meg engem, hogy ő kiváló emberismerő és nagy irodalmi műveltséggel, tájékozottsággal rendelkezik. Ez a személyes emlékem, vagy személyes véleményem, mint emberről. A munkatársi kapcsolatunkat pedig mindig az együttműködés és az egymás munkáját segítő korrekt ügyintézés jellemezte, tehát az osztályával kapcsolatban bármilyen problémám, fegyelmi vagy más kérdésben probléma merült fel, akkor azonnal segített, és az osztályában tanuló gyerekeket nagyon jól ismeri, a gyerekek magánéletével is tisztában van, és sokszor volt arra szükség, hogy a probléma megoldásában megvilágítson nekem helyzeteket, hogy ez az adott gyerek éppen miért viselkedik úgy, vagy miért tanul egy kicsit jobban. Rendben, szeretném megköszönni. Köszönöm szépen! Törökné Schiffer Edith kolléganő, történelem és magyar szakos, kiváló pedagógus, ért a gyerekek nyelvén, együttműködik velük, kreatív megoldásokat használ az órákon, használja a korszerű IKT eszközöket,
használja a korszerű pedagógiai módszereket, ide tudom sorolni a kompetencia alapú oktatást, a drámapedagógiát, minden egyes megmozdulásával tulajdonképpen a gyerekeknek, a tanulóknak az előrehaladását segíti folyamatosan. Az iskolán kívüli tevékenységekben is részt vesz, támogatja őket azokban a munkákban, feladatokban, vállalásokban, amelyek nem feltétlenül szervesen az iskolához kapcsolódnak, segíti a rászorulókat. Ez azt jelenti, hogy folyamatosan nyomon követi mind a saját osztályában tanuló gyerekek életkörülményeit és életvitelét, illetve azoknak a gyerekeknek is, amely osztályban tanít az adott szaktárgyakban. Ez ugye abban nyilvánul meg, hogy abban az esetben, hogyha problémát észlel, akkor felveszi a kapcsolatot a mentálhigiénés munkaközösséggel, és utána folyamatosan nyomon követik azt, hogy sikeresen próbálják abszolválni a gyerekek számára a feladatot, azaz, hogy a lehetőségeket minden esetben maximálisan ki tudják használni, hogy a sorsuk jobbra forduljon. Köszönjük szépen! Szeretném megköszönni figyelmüket! És szeretném megkérni önöket arra, hogy Sikler tanárnő legyen az év legjobb magyar